Nagyon sok korgival dolgoztam, főleg az elmúlt években, rengeteg kölyök tanfolyamos korgival, nagyon jó arcok, tehát nagyon messzire el lehet jutni, nagyon jó arcok a gazdák is, viszont valóban egy picit félre van mérve a kutya, tehát egy ilyen cukorból, egy ilyen nyalókának megformázott kutyaképpel választják általában a korgit, és valójában itt egy komoly munkakutyáról van szó, ezzel azért menet közben szembesülnek a gazdák. Neked ugatok. Korom Gábor podcastje kutyákról és emberekről. A Tükörmódszer közreműködésével. Köszöntök mindenkit a Neked ugatok podcast mai egészen különleges adásán, hiszen ma 4 vendégem is van. Vendégeim Niki, a Népszigeti Kutyaiskola egykori vezetője, illetve vezető terápiás oktató kollégám, Peti, és 2 kutyusa, Leia és Boris. Sziasztok! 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 És mint látjátok, a mai téma a korgi lesz. Egy olyan fajta, aki egyre népszerűbb, és mondhatni, hogy nagyon különleges kutya. És nem csak azért különleges, mert az angol királynő kutyája, hanem azért különleges, mert ... és akkor szóljon erről az adás. Niki, korgi, milyen tapasztalataid vannak? Találkozol-e korgikkal? Milyen kontextusban, hogyan? Találkozom korgikkal, méghozzá ugye én a munkámból adódóan 2 nagy területet tudok meghatározni. Az egyik az a viselkedésterápia, amikor problémás ügyletekkel keresnek fel bennünket, a másik pedig a különböző tanfolyamok és vizsgafelkészítések, amikor meddig a kutyáknak a szellemi képességeit aknázzuk ki, de először így a viselkedésterápia oldaláról fognám meg a dolgot. A korgi az szerintem egy ilyen 4-5 éve jelent meg igazából a viselkedésterápián, tehát nagyon nem volt köztudatban ez a fajta, és viszonylag kevés volt belőle, viszont ahogy egyre népszerűbbé vált, megjelentek a problémák, és a legtipikusabb probléma annál a fajtánál, amivel megkeresnek bennünket, az, hogy az emberek azt gondolják, hogy a korgi egy ilyen cuki-muki kanapékutya, viszont ebbe a kutyába ott munkálnak nagyon keményen az ösztönök, és egy nem megfelelő neveléssel, szocializációval a kutyából megjelennek, vagy a kutyánál megjelennek agresszió problémák, és amennyire cuki néz ki a korgi, azért amikor egy korgi verekszik, az nem cuki. Tehát, hogy ez nem az a fajta agresszió, amikor csak oda csattogok a másiknak, hanem ők azért, hogyha belemennek a balhéba, pont az ösztönerősségük miatt, amit fogunk erről beszélni, hogy honnan származik, és mi volt ugye az ő feladatuk régen, ők azért elég keményen tudják ezt művelni. Most azért sok nézőt, hallgatót meghökkentesz, mert a korgi nem cukorból van, és nem vajként lehet kenyére kenni. Hát sajnos nem, el kell keserítsük itt a nézőket, hogyha valaki egy jó kis plüsskutyát szeretne maga mellé a kanapéra, akkor nem a korgi a legmegfelelőbb választása, mert hogy ezek a kutyák azért elég nagy ösztönenergiákkal rendelkeznek, és feladatorientáltak, tehát nekik is kell valami életmód, amiben kipöröghetik magukat, és hogyha probléma van vele, akkor általában ez szokott lenni, hogy megjelenik agresszió, és különösen egyébként a kan kutyáknál szokott szintén a kan kutyák irányába megjelenni agresszió, tehát nem arról az agresszióról beszélek, amikor csak elcsattogja magától, hanem egy rivalizáció megjelenik a kutyáknál. Ez is ugye azért, mert ezek a kutyák azért elég határozott, elég öntudatos fajták, elég nagy dominanciával is tudnak megáldva lenni, és hogyha 2 ilyen elég nagy egóval rendelkező úriember összetalálkozik, akkor ott azért abból lehetnek komoly bajok. A korgira ma oktatói szemmel tekintünk, és Peti, te nem vagy oktató, de azért bizonyos értelemben akár már ugye megfigyelőként már vettél részt, már az oktatásnak azon az oldalán is voltál, hogy ismered az oktatói szempontokat, ezért is esett rád a választásunk vendégként, hát meg azért, mert 2 kutyussal csináltad végig ugye a teljes folyamatot, ugye, mert mind a 2-vel jártál kölyök tanfolyamra, és kölyök próra is mind a 2 kutyussal. Pontosabban tároddal, Évivel jártatok ketten, igen. Igazából a Boris az én kutyám, ő az, akivel én, mint nem is tudom, ilyen elsődleges, igen, mint primer. Őt vállal, a Leiláról az Évi tehet akkor. Leila abszolút minden Évi hibája. Nem, tehát így osztottuk fel egymás között a szerepeket, hogy én voltam az, aki a Borisszal elsődlegesen foglalkozott, és feleségem Évi pedig a Leilával.
járta végbe ezt az utat, illetve egyébként mi folytattuk, és majd folytatjuk is hamarosan életmódprogramokkal is, mert ugye úgy, ahogy mondtad, azért ez egy nagyon nagy egyéniség egy kis testbe a korgi, szóval neki le kell pörgetni az energiáit, elsősorban a szellemi energiáit, különben azért jönnek az érdekességek. Peti, segíts nekem egy kicsit, jöjjön egy kis Wikipédia, csak egy nagyon-nagyon rövid. Nem egy ilyen teljesen tiszta térkép egyébként, hogy a korgi honnan származik, illetve amit szerintem már most az elején érdemes eldönteni, vagy tisztázni, hogy ugye a korgi az oké, de igazából van a Pembroke korgi, és van a Cardigan korgi. És egyébként meglepő módon egészen külön vérvonalból, vagy egészen külön háttérrel rendelkeznek. Ugye mi most azok a korgik, amiket mi nézünk, ők ugye a Pembroke Welsh korgik. Ugye a nevébe adódik, hogy alapvetően Walesből ismerik. Egyébként egészen régi fajta, 10.-11. században már tudtak róla, már akkor említés van egyébként erről a kutyáról, és az eredeti foglalkozását tekintve ők marhapásztorok. Úgyhogy ezért van az, hogy azt szokták rájuk tipikusan mondani, hogy azért nagy egyéniség, nagy egó a kis testben, mert azért marha terelésben ott kellett lenni. Fura a testalkatuk, mert ugye egész tömzsik, alacsonyak, rövidlábúak, hosszúak, és ehhez képest mégis hihetetlen agilisek tudnak lenni, úgyhogy bokacsipkedéssel terelték a marhákat. Ugye akkoriban még nem volt vasút, nem volt semmi úthálózat, úgyhogy amikor a gazdáknak, a marhapásztoroknak el kellett vinni a vására, akkor az akár egy ilyen 100 kilométeres utat is jelentett, és ugye itt jött be a korgi számukra, mint az ottani dimbes, dombos, alapvetően elég nehéz terepre való kutya, és az ő felépítése kiváló segítségként. És ugye ment a pásztor elől, utánuk mentek a marhák, és a korginak pedig az volt a feladata, hogy két oldalról egybe tartsa, és ugye irányba vigye a marhákat folyamatosan. Vannak olyan mendemondák, hogy annyira okosak voltak ezek a kutyák, hogy mikor megérkeztek a vására, akkor a kutya hazament, és ahol megállók voltak, ugye a kocsmákból, meg a szálláshelyeken, a kutya oda ment, és ott kapott egy kis ennivalót, amit aztán a pásztor később egyébként szintén hazafel a vásáról kifizetett, és otthon találkoztak a kutyával. Szerintem ez egy nagyon, nagyon szépen leírja. Ha igaz, ha nem, de a fajtáról jó képet. Egyébként jó képet fest, és tényleg intelligens kutyák. Le kell őket szellemileg mindenféleképpen kötni. Illetve ha megengeditek, akkor nekem még egy ilyen nagyon, nem tudom, szívemhez kedves háttérsztorim van a kutyákról, hogy azért Wales bővelkedik mondavilágban, és azt tartják a korgikról, hogy ők igazából eredetileg a tündéreknek voltak a hátasai, és csatába is mentek velük, és ugye jellemzően a nyakukon, meg az oldalukon lévő fehér sáv, az gyakorlatilag a tündérnyereg, ami a mai napig látható. És azért adták a tündérek ezeket a hűséges állatokat az embereknek oda, mert amikor letekintettek az égből, és azt látták, hogy az ember egész nap küzd az életben maradásért ezen a nehéz környéken, akkor adtak nekik egy társat, aki segít nekik. Szerintem ez egy ilyen nagyon-nagyon szép mese, megmond a világba való dolog. De ez az idő elmúlt. Nekik már nem kell marhapásztorkodni. Úgyhogy ők családi kutyává át tudtak avanzsálódni természetesen, de attól még ugye, ahogy mondod, az ösztönenergiájukat azt nem dobták le, meg a nagyon erős szellemi igényüket arra, hogy feladatuk legyen. És ugye éppen ezért, amennyire cukik, szóval ők nem egy ilyen alacsony költségvetésű kutya, nem pénzben mondom, hanem odafigyelésbe és energiába. Mert ha nem kötik le őket, akkor viszont a minimum a rombolás. Meg ha nem vagy velük egy olyan nagyon szép, szögletes, és megvannak a szabályok, hiszen ugye pásztorkutyák, akkor azért nagyon gyorsan az ember fejére tudnak nőni. Azt lehet látni, hogy egyre népszerűbb, egyre több korgi van. Miért szeretik? Attól Lehetsz elfogult, Peti? Azt hiszem, hogy elfogult is leszek. Kiigazítjuk a Nikivel. Hát igen, hál' Istennek, azért itt vannak a szakemberek is körülöttem. Saját történet, hogy én egyáltalán nem akartam kutyát. Engem is, és a feleségem is például, mind a kettőnket kiskorunkban megmart a kutya. Úgyhogy Isten ments. És akkor egyik nap ültem az irodába, vertem a billentyűzetet, és elszaladt mellettem egy róka. Oda néztem, és ugye életemben akkor először találkoztam korgival, azt sem tudtam, hogy létezik ez a fajta, és egy szerelem első látásra. Ez egy nagyon, ugye most mondjuk ki, azért alapvetően ez egy ilyen felszínes, elsődleges kapcsolódás, nem egy tudatos választás, kutatás után. Úgy gondolom, hogy ez egy... Én ezekben nagyon hiszek. Lehet szidni, de ezek az emóciók szerintem nagyon messzire elkísérnek minket. Hát el is kísértek, mert hogy abban a pillanatban utána nézés, és feliratkoztam egy várólistára, és másfél év után megjött a Boris. Addig nagyon sokszor elgondoltam, hogy biztos kell nekem kutya, úgy döntöttem, hogy igen, azzal a feltétellel, hogy azonnal iskolába viszem. És ugye itt találkoztunk már kölyökként, 12 hetes kora óta, ugye ezért Boris az aktívan
iskolázik. Szóval szerintem a népszerűségének az egyik pillére mindenképpen az, hogy borzasztóan cuki. Tehát nagyon gyorsan bele lehet szeretni a testalkatába, a pofájába, meg az, hogy egy nagyon-nagyon kedves, barátságos, egy ilyen nyílt kutya az emberekkel. Mindenkihez oda megy, akár kéretlenül is, hogy szia, adjál simit, mert én szép vagyok. Ez azért sok embert le tud venni a lábáról. A másik pillér, azt már inkább a médiának a rovására írnám fel, mert nagyon népszerű lett. Ugye az első nagy népszerűségi lökés az még II. Erzsébet királynőtől származik, ugye neki volt korgi már 1940-es évektől, nagyon fiatalon kapta meg az első korgiát, és ő végig korgizott. Aztán pedig jöttek ugye a különböző nagyon szép rajzolt figurák, meg emojik a Facebookon, aztán pedig jöttek a mesefilmek, a Disney-től szintén, ugye a királynő kutyája, beívódott a köztudatba. Amerikában lehet látni, hogy ott például egy ilyen, nem tudom, 10 év leforgása alatt az ismeretlenből a top 10-nek a tetejébe érkezett be a korgi, mint népszerű fajta. Úgyhogy alapvetően ez. Viszont ugye ez még mindig csak külsőség, azt meg nagyon könnyű ráaggasztani egy kutyára, hogy hát szereti az embereket. Persze, ösztönétől fogva ő mindig is együtt akart működni az emberrel, ő például nem szeret egyedül lenni. Korgit 5-6 óránál tovább nem annyira jó ötlet magára hagyni, nem bírják. Ott kell lenni. Szóval a külsőségek nagyon számítanak, és nagyon kevesen teszik mellé azt, hogy egyébként egy komoly felelősség. Nem egy könnyű kutya. Én sok helyről megkaptam azt is, hogy nem is első kutyás gazdának való. Szeretjük ezt mondani. Sokszor mondják, igen. De azért ez, hogy mondjam, egy picit leegyszerűsítő kezelése a kutyatartásnak, de biztosan vannak olyan fajták, mondjuk egy munkavonalas border collie biztosan nem ajánlanak első kutyának, de egy korgira azért nem feltétlenül merném ezt kijelenteni. Annak ellenére, hogy nem könnyű kutya, és ha megengedek, most beteszek én is egy olyan impressziót. Nagyon sok korgival dolgoztam, főleg az elmúlt években, rengeteg kölyök tanfolyamos korgival, nagyon jó arcok, tehát nagyon messzire el lehet jutni, nagyon jó arcok a gazdák is, viszont valóban egy picit félre van mérve a kutya, tehát egy ilyen cukorból, egy ilyen nyalókának megformázott kutyaképpel választják általában a korgit, és hogy a Niki elmondta, valójában itt egy komoly munkakutyáról van szó, ezzel azért menet közben szembesülnek a gazdák, nekem ez a benyomásom, tehát abból a tapasztalati állományból, amivel én találkoztam, abból ez jön le. És még annyit tennék hozzá a miért szeretikhez, hogy ennek a kutyának van egy nagyon különleges egyénisége. Minden kutyára elmondható, és minden kutyára is fogom mondani majd a saját különleges sztoriát, de itt a korginál kétségtelen megvan az, hogy valahogy úgy tudnám jellemezni őket, hogy mimóza. A mimóza itt annyit tesz, hogy kéeleg a szeretetben, aztán ha valami nem úgy történik, ahogy ő azt szeretné, akkor egyfajta sértettséggel konstatálja ezt, és ebből rendkívül vicces helyzetek tudnak előkerülni. Most éppen a legfrissebb ilyen sztorim, hogy járnak hozzá most is tanfolyamra egy kis korgival, és tárgyhoz kiküldés, irányítás gyakorlatot gyakorol a gazda, ahol a feladat az, hogy 3 másodpercig kell kint feküdni. És nagyon lelkes, nagyon szeret a gazdával együtt dolgozni, kimegy, de most olyan vizsgaszerű gyakorlás volt, és a 3 másodpercet kérte az oktató, hogy most már tartsuk ki. A kutya kiment, és jellemző a tanítás során 1 másodperc után leszokták okézni. Kiküldte a gazda, kiment a kutya, lefeküdt 1 másodperc, 2 másodperc, majd 2 másodperc leteltével felállt, és szépen elment megsértődötten, és otthagyta a gazdát. A gazdának úgy kellett visszakonyörögnie magát a kutya figyelmébe. Szó szerint megsértődött a kutya, hogy nem erről volt szó, nem ez volt a deal. És ennél kisebb és ennél nagyobb dolgokon is meg tudnak sértődni. Tehát sértődős kutyák, nem mindegyik korgira érvényes ez nyilván, ez egy általános tapasztalat, ez a fajta ilyen mimóza viselkedés, hogy nagyon óvatosan kell körbejárni, tehát ugye nálunk a kölyök tanfolyamon az egy elég erős specialitás, hogy nagyon személyre szabottan dolgozunk a gazdákkal és a kutyákkal. Ugye külön mentor foglalkozik minden kutya gazdájával, és az azért is van, mert a fiatal korban nagyon kell ez a személyre szabott figyelem. Tehát nem lehet nagy csoportban dolgozni kölyök kutyákkal,
mert egyszerűen gyorsan kell utána igazítani, hozzátervezni, áttervezni elképzeléseket. Na hát ez a korgira speciálisan igaz, tehát rájuk nagyon oda kell figyelni, és mindig egy picit máshogy kell közelíteni, mindig egy kicsit más elvárással és más határozottsággal. Tehát határozottnak kell lenni, de abban tudsz határozott lenni a kutyával, amitől mert pontosan ért, hogy mi az elvárásod, mert különben jön a sértődés, jön az együttműködés megtagadása. Niki, beszéltél arról, hogy magasabb szintekre is eljutnak, tehát a kutya gyakorlatilag alkalmas arra, és ez egy meglepő dolog, mert valahol ő egy szobacirkáló kategóriába van beskatujázva. Nagyon utálom ezt a szót, szeretném elmondani mindenkinek. Nem is gondolom, hogy lenne ilyen, hogy szobacirkáló. Ez is egy ilyen csúnya fogalom, amit az ember az előítéletei mentén alkotott, de hogy a korgi semmilyen módon nem az, hiszen nincsen arról szó, hogy itt különlegesen érzékeny vagy finom kutyáról lenne szó abban az értelemben, hogy nem bírja a környezeti terhelést, mert a kutya bírja, és bár van érzékenysége, de ez tulajdonképpen rajtam múlik, hogy a kutya mennyire érzékenyedik fel, vagy mennyire lesz trapabíró, és akkor itt jön be a képbe az, hogy kiderül, hogy gyakorlatilag minden előzetes előítéletek ellenére nagyon magasra el lehet jutni a korgikkal is. Igen, itt viszont én egy nagyon picit vitatkoznék ezzel az érzékenységgel, mert szerintem a korginak picit a sértődése és sértődékenysége az az érzékenysége olyan szempontból, hogyha ő nem ért valamit, és ezzel, vagy ellentétes utasítást kap, amit eddig megszokott, az nem is feltétlenül, én azt mondom, hogy úgy megsértődik rám, hogy beint és elmegy, hanem a kutya képes ettől összeomlani, befrusztrálódni, tehát nem az a fajta, nem dolgozok veled, hogyha többet vársz el tőlem van, hogy beintek, és azt mondom, hogy akkor dolgozzál egyedül, hanem picit van bennük egy olyan fajta érzékenység, hogy úristen, én azt most nem értettem, úristen, akkor én most nem csináltam jól, és akkor köszönöm szépen, inkább elmegyek. És különösen egyébként én a szukakutyáknál látom ezt a fajta érzékenységet, bár azért a kanoknál is megvan, hogyha nem jól kommunikálom le azt, hogy mit szeretnék vele, vagy esetleg én vagyok feszült, tehát az én hangulatomon érzi a kutya, hogy én úgy álltam bele egy tanítási szituációba, hogy én ideges lettem attól, hogy ő nem jól csinálta meg, befeszültem ettől, akkor a kutyának a világa ettől össze tud omlani. És ők a gazdának a rezgéseire nagyon érzékenyen tudnak reagálni. Tehát nekem van egy Jack Russellem, ő annyira nem érzékeny arra, hogy én milyen állapotban vagyok, mert ha jó a jutalomfalatom, akkor ő dolgozik, és egy kicsit feszültebb vagyok, akkor is dolgozik. Van egy érzékeny kutyám is, aki viszont, hogyha érzi rajtam, hogy feszült vagyok, akkor inkább elmegy a szituációból, és én ezt látom a korgiknál. Nagyon-nagyon-nagyon szeretnek dolgozni, és egyébként meg így összességében egy nagyon jó pufa kutya. Tehát, hogy tényleg az van, hogy a korgi szerintem mindig mosolyog. Tehát, hogy van egy ilyen kis mosoly az arcán, ami elvarázsolja az embereket, tehát, hogy nem nagyon lát az ember morcogó korgit, hogyha nyilván jól fel van nevelve, viszont nagyon jól tanulnak, nagyon gyorsan tudnak tanulni, szeretnek együtt dolgozni a gazdával, de nagyon fontos odafigyelni arra, hogy én milyen állapotban vagyok ebbe a tanítási folyamatba, és milyen visszajelzéseket adok a kutyának, és milyen elvárásokba rakom bele. Mert azért túl lehet nyomni az elvárásaimmal a kutyámat, és utána vissza kell építgetnem. Itt, bocsáss meg, Niki, teljesen rosszul fogalmaztam, mert hogy nem fogunk ezen semmiképpen vitatkozni, mert abszolút egyetértek veled. Ugye a mimózasság az én értelmezésemben pontosan erre utalt. Tehát a korgi valójában egy hiperérzékeny kutya, és az értésre hiperérzékeny. Mindent érteni akar, amit ért, azt abban nagyon erősen helytáll, de hogy amiben nem ért, abban hiperérzékeny. Amire gondoltam, hogy nem érzékeny, hogy gyakorlatilag nagyon jól elbírja a terhelést, tehát... Környezeti ingereket, tehát nagyon jól tudja kezelni a környezeti terhelést, meglepő módon. Annak ellenére, hogy egy olyan kasztba van betéve, amelyre az a sztereotípia, hogy nagyon érzékeny a külvilágra. Ő sokkal inkább, ha a saját tapasztalataimból indulok ki, akkor sokkal inkább
az emberi rezgésekre érzékeny. Igen, abszolút így gondolom én is, mert egyébként például a városba élni egy korgival szerintem sokkal könnyebb, mint például a városba élni egy border collie-val. Tehát, hogy ezek a kutyák kevésbé veszik fel a környezeti ingereket, sokkal hamarabb átlövik magukat azon, hogy most elmegy egy autó, forgalom van, emberek jönnek, tehát hogy én szocializáljam a kutyámat, ez fontos, de én azt gondolom, hogy a városi környezetbe beilleszteni egy korgit, azt könnyebb, mint bizonyos fajták esetében, vagy mint akár egy mudinál, aki ugye hiperérzékeny a környezetre is, meg egyébként meg a gazdára is. És valószínűleg ezért is tudott a korgi teret nyerni, elterjedni, egyre több családba beférkőzni, a városokban megjelenni, mert gyönyörűen alkalmazkodik hozzá, tehát csodálatosan tud alkalmazkodni hozzá. Ráadásul egy olyan kutyám van, aki méretbe is könnyű vele együtt élni, tehát azért ilyen kompakt, fel tudom venni, be tudom vinni, beviszem az étterembe, akkor mosolyognak rám, ugye bemész egy kaukázuséval az étterembe, akkor nem biztos, hogy mosolyognak rátok, mert az már egy nagy kutya, a járókelők azok mosolyognak rá, mert hát annyira aranyos, tehát hogy egyszerűen ilyen jó vele együtt élni a városba, viszont nem szabad elfelejteni azt, hogy ők honnan jöttek, hogy ők azért mégiscsak marhapásztorok, tehát akkor tudok jól együttműködni, hogyha kiaknázom a lehetőségeiket. És valóban a környezeti ingerekre kevéssé érzékenyek, a gazdára nagyon, illetve azért megjelenik náluk a zajérzékenység is, tehát azért ilyen hirtelen erősebb hanghatásokra össze tudnak rezzenni, de nem olyan extrém módon. Tehát én azt gondolom, hogyha valaki odafigyel a szocializációra, akkor egy problémamentesen lehet egy korgival a városba élni, hogyha megvannak az ösztönenergiáknak a levezetései. A Borisszal mi városba kezdtük, lakásba, és az égvilágon semmi baja nem volt, esténként nagyon szeretett kimenni a teraszra hallgatózni, és kész. A Leila, ő már családi házba érkezett, ugyanúgy jól van a Boris is, a Leila is, köszöni szépen. Ami nekik fontos, hogy aki a gazda, akkor azért az ott legyen a környéken, vagy ők legyenek ott a gazda környékén. Mert szeretik ugye ezt a fajta közelséget, utána békések. A zajérzékenységet én sem tapasztaltam, ugyanakkor viszont meg nagyon jó kis fülük van, és volt egy másodlagos feladatuk annó még Walesben, az pedig az, hogy nem csak tereltek, hanem azért az otthont, azt védték, nem őrzővédő kutyák. Tehát nagy valószínűséggel ugyanúgy megmutatják a pocakját a kolbászt hozó betörőnek. Nem erre valók, hogy támadjanak, viszont piszok jó jelzőkutyák. Tehát már az utca végéről azonnal szóltak, hogyha van valami, vagy nálunk mondjuk tipikusan jellemző az, hogy emberre, autóra, motorra, biciklire semmire nem reagálnak, de éjszaka, hogyha mondjuk egy állat járkál, akkor azonnal szólnak és ott vannak. És egyébként bennük van ez is, hogy ők azért úgy a családnak fontos tagjai. De a terheléssel kapcsolatban nekem érdekes saját tapasztalatom van, és nem tudom, hogy most kivel fogok jobban együtt rezonálni, de például ugye a Borisnak az oktatása során ott nekem is át kellett menni egy nagyon, nagyon hosszú úton, hiszen tükröt tart a kutya folyamatosan, és egy érzékeny kutya meg aztán főleg kisebb rezgésekre is bereagál. És én az elején például egy Excel táblából gyakoroltam a kutyával, hiszen itt edzésprogram van. És akkor progresszió, és ismétlésszám, és különben is ő a legokosabb. Én túltoltam természetesen várható módon, mivel nem csinálta tökéletesen jól, amit én elképzeltem, ezért belőlem eljött az, amit mondtál, hogy én, mint gazda, extra feszült lettem, és hát egyszer a Boris jelezte, hogy neki ebből elege volt, konkrétan kiült a iskolapályának a szélére, arccal kifele, és nem lehetett behívni, nem reagált semmire, gondoltuk, hogy akkor meghúzzuk a gumikötelet, és elmentünk az egyik oktatóval a legtúlsó pályára, nem tudom, 60 méter, 70 méter. És onnan néztük a kutyámat egy 10 percig, hogy ő még mindig ül, és kifele néz, és viszontlátásra, annak jelege van. Kész. Csupán csak azzal, hogy a tanításban nagy elvárásaid voltak. Igen. Nem szóltál rá hangosan, nem voltál mérges, semmi nem történt, csak egyszerűen nagy elvárással dolgoztál. Igen. Elképesztő hiperszenzitivitással van a szociális térben, elképesztően levág mindent, és most a nézők nem látták, de nagyon jól megmutatta a Boris, hogy működik a korgi. Megérkeztünk ide, a Leila csinált egy óriási, örömködős, kiabálós, 3 percet, elindult a kamera, a Boris szépen kivonult félre a kamerák mögé, lefeküdt,
Most látta, hogy itt nyugi van, látta, hogy rend van, most szépen visszajött, bejött itt a stúdiótérbe, vagy a stúdió előterébe, és akkor itt lefeküdt ugye a Peti mellett, a Niki alatt, a fotel alatt. Ez nagyon tipikus korgi. Tehát nem azért jött be ide, mert most a Peti azt mondta neki, hanem azért, mert most már alkalmasnak tekinti ezt a közeget arra, hogy elpihenjen. Bejött volna akkor is, hogyha a Peti megkéri, azért, mert megdolgozott azért a Peti, hogy ilyet tudjon tőle kérni, de alapvetően az ő belátásával kell dolgozni. És ez nagyon megnehezíti egyébként a korgi tanítását. Tehát a gazdák kétségbe esnek, jellemzően ezt tapasztalom, mert nagyon gyorsan tanul a kutya, és aztán, amikor megérkezik az elvárás, vagy nem elég kifinomult, már pedig nem vagyunk elég kifinomultak, nem tudunk, tehát nem a tanítás általános tudásával érkezünk erre a bolygóra, ebbe a testbe, hanem egyszer meg kell tanulnunk, hogy hogyan tanítsunk, és a gazda nem elég kifinomult, akkor egyszer csak így elkezd belomlani a kutya teljesítménye, és nem csak, hogy belomlani, hanem képes arra, nekem ez egy általános tapasztalatom, nem csak a Petinél tapasztaltam ezt, hogy az egyik pillanatban tökéletesen teljesítő korgi, a következő pillanatban teljes sztrájkba vonul. És azt mondja, hogy megtagadom, én most nem dolgozom veled. A Peti nagyon érzékletesen adta elő itt az előbb az, hogy mi történt vele. Ez nem egyedi jelenség. Ugyanakkor, hogyha oda tudok figyelni, és a lelkesedését tudom menedzselni, ha kitanulom a korgi tanításának a módját, akkor viszont nagyon-nagyon messzire el lehet jutni vele, és elképesztően lelkes. És még a fizikai adottság is nagyon érdekesek egyébként ennek a kutyának, de arról majd inkább egy picit később akarok beszélni. Ha egy kutyát a családban tarthatóság szempontjából vizsgálnak az emberek, akkor jellemzően úgy vizsgálják, hogy okos kutya. Ugye ez az okos kutya kategória, és már itt volt szó a korábbi podcast adásokban, hogy okos, az megint csak egy leegyszerűsítő fogalom, hiszen mi azt szoktuk okos kutyának megjeleníteni, akivel könnyű dolgozni, de az igazából nem az okos kutya, hanem az együttműködő kutya. Ezért aztán érdemes kettévenni azt, hogy okos vagy együttműködő, vagy okos és együttműködő. Ebből a szempontból legyetek kedvesek, nézzük meg. Intelligencia, együttműködési hajlam. Már érintettük, de egy picit exaktabban nézzünk rá. Azok, akik korgit szeretnének maguk mellé venni, vagy akik már korgival dolgoznak, azoknak is nagyon sokat segített. Egy picit oktatói szemmel ránézve a korgi tehetségeire, képességeire. Én azt gondolom, hogy az intelligenciában ők nagyon elől járnak. Pont az érzékenysége miatt is könnyen, gyorsan tanulnak, jól megfigyelik a dolgokat, és ahogy te is mondtad, az elején nagyon könnyű a korgival dolgozni, tehát hogy amikor elkezdek egy új feladatot, főleg ami mondjuk neki is tetszik és izgalmas, akkor nagyon gyorsan tudok akár vele haladni, hogyha megtalálom a motivációt, és tudom a kutyát motiválni, mert ők alapvetően azért szeretnek az emberrel együtt dolgozni. Tehát hogy ezért is jó egy korgival együttműködni, mert ők szeretnek veled együttműködni. Kivéve ha. És itt van, amikor megjelenik a korginak a kis ösztönlénye, a makacsága, az öntörvényűsége, kivéve, hogyha ő talál magának egy jobb elfoglaltságot. Tehát, hogy azért megvan a korgiba az a fajta makacság és öntörvényűség, ami egy kicsit így a tacskó felé hajaz, hogy azért vannak önálló gondolatai, és ő ebből a tanítási folyamatból akár ki tud lépni, hogyha ő talál valami izgalmasabb feladatot magának, és azt viszont nekem kell tudni kezelni úgy, hogy rá tudjak szólni a kutyára, tudjam neki jelezni, hogy most nem az a rész van, amikor te önállóan bármit csinálhatsz, hanem most velem kell együtt dolgoznod az én irányításom alatt. Tehát azért ki tudnak ők lépni az együttműködésből, de hogyha én következetesen felnevelem a kutyámat, és odafigyelek arra, hogy azért legyenek szabályok, meg határok, és tudom őt motiválni, akkor szerintem nagyon jól lehet vele együtt dolgozni. Nem tudom, hogy én így ezt tapasztaltam meg a korgiknál, hogy jó velük együtt dolgozni, alapvetően együttműködőek, de,
és van ez, amikor jön az önálló gondolata, hogy de ő még ezt a szagot megnézné, meg ő ezt a kutyához még úgy oda menne, és akkor ott viszont azért úgy rá kell szólni, hogy ezt azért mégse kéne, miközben velem kéne együtt dolgoznod. Tökéletesen leírtad a mindennapokat. Résen kell lenni, tehát azért folyamatosan látni kell, nézni kell a kutyát gyakorlás közben, viszont rettenetes mennyiségű örömet okoz egyébként a velük való gyakorlás, tanulás, fejlődés, vagy bármilyen életmódprogram. Egyébként nagyon sokféleképpen le lehet kötni a korgit. Hát mondjuk a Leila, ő egilitizett, és a mai napig is imádná. Most egy technikai szünet van, mert megszületett a kislányunk 9 hónapja, úgyhogy most Évi egy picit másra van elfoglalva, de valószínűleg folytatják. A Borisszal mentrailingeztünk, nagyon szerette. Akkor most mind a ketten eljárunk a Rally Obedience-re. Vagy felváltva viszem a kutyákat, vagy Évi néha kicsit ki tud szakadni. Abba is köszönjük szépen, nagyon jól vannak, szeretik. De ugyanúgy szagmunka, bármi jöhet. Sőt, láttam olyan képeket, meg olvastam olyan cikket, hogy rendőrkutyának is alkalmazták reptéren, mert ugye a kis nóziával szerette dolgozni. Szóval nagyon, nagyon kis svájci bicska tud lenni, viszont nagyon oda kell arra figyelni, hogy hogyan tanítunk, hogyan lépek én vele interakcióba, hogy az előbb elmondottak alapján, hogy azért könnyen beomlik, meg mondjuk nekem tipikusan a Borisnál jellemző, hogy meg van veszve azért, hogy én rally obedience-ezzek vele, és megyünk a pályán, és atya úristen, de izgalmas, ott egy szag. És akkor nézek ki a fejembe, hogy Tehát őt például már több mint másfél éve dolgozok vele, hogy kifejezetten keresem az ilyen kis szakpamacsokat, és akkor ott emelni nála, hogy nem, ilyenkor is velem kell dolgozni, és nehéz ezeket egyébként levetkőznie szerintem ennek a kutyának. Ez az a fajta öntörvényűség, amit mondtál, és én tapasztalom is. De összességében nagyon, nagyon nagy élmény, szóval jó velük tanulni kell cserébe. Nem lehet abba hagyni. Én az öntörvényűséggel venném át a szót tőled. Szerintem ez egy nagyon jól körülíró fogalom a korgira, de nem abban az értelemben, hogy nem szeret a gazdával együtt dolgozni, hanem tulajdonképpen megvannak az elképzelése a munkáról, és akkor addig, amíg az ő elképzelései szerint folyik a munka, addig együttműködő, és amikor nem az ő elképzelései szerint folyik a munka, akkor az együttműködés egyik pillanatról a másikra lekapcsol. Van egy nagyon fontos példám, hogy úgy működik egy kutya, hogy a terhelhetőségét mondjuk egy töltés tetejének kell tekintenünk, és az egyik oldalon van az, amikor a kezelhetőség miatt zuhan le, a másik oldalon pedig van az, amikor mondjuk az érzékenység miatt zuhan le a kutya, valamilyen érzékenység miatt zuhan le a kutya. És egy normál kutya esetében így néz ki. A töltés, van egy biztonsági területem, ahol a kutyával együtt tudok dolgozni, és az a korginál egy viszonylag szűkebb. Nem olyan szűk, van néhány fajta, akinek ez egészen beszűkül ez a töltés, de egy kisebb mozgástérben dolgozok. Tehát nem tudok nagyot tévedni. Tudok nagyot tévedni, nem tévedhetek nagyot, mert különben elveszítem a kutyát. Tehát a német juhász kutya mágiája, a labrador mágiája, hogy marha nagyokat lehet tévedni. És a kutya akkor is rendelkezésre áll. A border collie-nál is nagyokat lehet tévedni. Nem akkorát, mint a labradornál és a német juhásznál mondjuk, de még a border collie-nál is nagyot lehet tévedni. A korgi nem ad lehetőséget tévedésre. Mindig tűpontosan adekvátnak kell lenni. És ez most egy picit exaktabban elmondva az, amit korábban is mondtam, hogy nagyon fel kell tanulni azt, hogy hogyan lehet motiválni egy korgit. Van egy olyan tapasztalatom, hogy a gátlást nagyon nehezen bírják és értik. Ez nem fizikai gátlásra gondolunk, hanem egyszerűen csak hogy nem úgy történik valami, mint ahogy ő szeretné. Tehát nehezen tud mit kezdeni a gátlással, és ezt kondicionálni kell, hogy ne vigye el mindig ugye a szag a munka közben, ne vigye el az ösztönmunka, ne a saját feje után menjen, tudjam gátolni a kutyát. Külön kondicionálni kell kölyökkortól a korgit a gátlásra. A falatot csak akkor veheted el, ha azt mondtam, hogy tied. Nem kapod meg, becsukom a kezem, nem, megvárom, amíg elengeded, amíg nem vagy türelmetlen, kinyitom, és el akarod venni, megint becsukom.
és csak akkor verted le, hogy a tiéd. Ez egy egyszerű gyakorlat, egy egyszerű gátoltetetés gyakorlat. Ezt egy korgival nem lehet így megcsinálni. Sok sikerélménnyel, sok kajával, finom gátlásokkal lehet megtartani azt, hogy utána egy erősebb gátlást is elbírjon a kutya. Mert különben megsértődik és kivonul onnan. Így tudnám talán jellemezni azt, hogy a korginak milyen viszonyon a gátlás, és ez nagyon benehezíti a gazda együttműködését. Tehát nehezen gátolható kutya, és éppen ezért kulcsfontosságú, hogy a gátlás értelmezést kölyökkorban már ügyes gyakorlatokkal felhúzzuk nála. Az a tapasztalatom, hogy legjobb, legkönnyebb tanítani a flegmatikus kutyákat. Azért, mert hiperaktivitással nem írják fölül a gazda tempóját, azért, mert hagynak időt, lehetőséget a magyarázatra. Ezért a flegmatikus kutya bár nem annyira gyorsan tanul, mint egy szangvinikus vagy egy kolerikus kutya, de összességében mégis ő tanul a leggyorsabban. Nagyon pontosnak kell lenni mind a szangvinikus, mind a kolerikus kutyák esetében. Szeretném megjegyezni, hogy nincsenek tiszta temperamentum kategóriák, ezek a kezelhetőség miatt érdekesek inkább. Na most, a korgi jellemzően a tanítási interakcióban flegmatikus kutya, tehát hagyja a vezetést, enged magyarázni, és ott árnyalódik be, és ott nehezedik be a kép, hogy oké, ez így rendben van, amíg motivációban tudom tartani, de ahogy a motivációból kiesik, például azért, mert kap egy szagot valahonnan, máshonnan, vagy valami érdekes történik, vagy azért, mert a motivációm lassan elkezd elfogyni, onnantól kezdve a kutya már nehezen visszahozható. Tehát nagyon-nagyon sokat kell érte dolgozni. Tulajdonképpen egy picit féltékennyé kell tenni őt arra, hogy dolgozhasson velem. Fel kell húzni úgy a munkát, hogy ő neki az egy kegy legyen, hogy dolgozhasson velem. Erre a tanítás során a korgiknek külön figyelmet kell fordítani, hogy az nem jár csak úgy magától, hogy dolgozunk. Egy border collie-nál ilyesmivel nem kell, sőt, nem is javasolt foglalkozni. A border collie mindig örül. A német juhásznál és a sok-sok-sok, most nem sorolom a fajtákat, de a korginál az egy kegy kell, hogy legyen, hogy én foglalkozhatok, vagy hogy én foglalkozom veled. Ez egy jó attitűd, ezzel gyakorlatilag egy picit meg lehet szélesíteni ezt a töltést, több hibát elbír a kutya, és ha nem jól adagolom a tanításnál az elvárásaimat, ha nem vagyok annyira türelmes, mint amit kér a kutya, akkor is jobban bírja. Tehát itt a motivációt így kell fenntartani. Nekem ez egy ilyen praktikus észrevételem a korgi tanításánál. Ez nagyon-nagyon érdekes, amit mondasz, mert ugye első kutyás gazdaként nyilván közel sem annyira tudatos valaki, vagy én legalábbis nem vagyok annyira tudatos magában a tanításban, vagy a kutyával való együttélésben. És nagyon, nagyon, nagyon jól leírtad azt, hogy mondjuk nekem emberként mind kellett átmenni ahhoz, hogy szépen rendeződjön a kapcsolatom mind a két kutyával. Mert az elején ugye szintén egy kicsit ez a fajta felszínesség, ami jellemző volt rám, hogy édes Isten, de cuki ez a kutya, meg hát Jézus Mária milyen okos is, tanítsuk rommá. Júj, gyerünk, mindig tanítsuk. És akkor egyszer csak azt mondta nekem a korgi, hogy nincs kedvem. Csak ennyi volt. És nekem meglépni azt gazdaként, hogy nem. Én mondom meg, hogy mikor tanulunk, és az legyen egy kiváltság, az gyakorlatilag, nem tudom, 10-szeresére növelte a kutyámnál a tanulási vágyat, meg az együttműködési vágyat, és onnantól kezdve már minden nagyon izgalmas volt, és minden nagyon jó volt. A mai napig rosszul esik nekem azt látni a fejükön, hogy hát ők még mész el. És meg kell húzni bizony a vonalat a játékban, a sétában, a tanulásban, mindenben, mert hogy azt akarják, hogy ők irányítsanak. Ez ugye az akaratosság, hogy majd én megmondom, hogy meddig sétálunk, gazdi, és amíg ezt sikerül rendbe rakni, hogy nem, én mondom meg, azért az egy lelki út. Cserébe viszont a kutya az nagyon szépen lényegül abba, hogy hát te vagy a gazdám. És szerintem ez egy nagyon-nagyon izgalmas dolog. Milyen már az, amikor tehát minden jó, minden rózsaszín, minden szuper, és akkor most abba adjuk, és az a fej, amit egy korgi tud vágni, a világ vége van. Komolyan? Most így? Igen. A farka egy helyzetjelző. És hogy azért akartam ezt még felhozni, vagy azért akartam erre rákapcsolódni,
nagyon nagy élmény volt számomra, amikor sikerült megugrani ezt, hogy gyakorlatilag átvettem az irányítást, és én nekem itt lépett át a tudatosságom is gazdaként egy olyan fázisba, hogy már nem a cuki-muki zöldborsó kisasszonyt láttam magam előtt, mert hiába nagyon aranyos és szép és gyönyörű kutya. Kutyaként kell tartani. Nem lehet túlságosan antropomorfizálni, nem lehet belőlük társat csinálni, mert akkor díl alapú lesz az együttműködés. Hanem ő ugyanúgy egy kutya, hiába egy cuki valami. Hát ez egy visszatérő sztori. Nagyon sokszor fogunk még róla beszélni, hogy egy kutya gazdát szeretne, nem pedig idősebb testvért. Egy kutya határokat kér tőlünk, nem pedig korlátlan szabadságot, és nem is alkalmas úgy egy kutya együttélésre, hogy nem korlátozzuk. Egyszerűen azért, mert nem a kutya alakította ki ezt a világot nekünk embereknek, hanem mi emberek alakítottuk ki a kutyának, és a kutyát, hogyha nem a mi moralitásunk, a mi környezetet átlátó ismeretünk vezérli, akkor bekapcsol az ösztönvezérlés, ami bizonyos esetekben a környezetre, de akár a kutyára, saját magára is veszélyes lehet. Most messzebbre nem mennék ki, hiszen erről más adásokban beszélgettünk, úgyhogy tessék szíves lenni, megnézni más adásokat, ahol erről beszélgettünk, de hogy igen, ez egy fontos momentum. Én még annyit hozzátennék az érzékenységhez, meg a gátláshoz, amiről ugye beszéltünk, hogy milyen nehéz kialakítani, hogy nyilván minden kutyánál fontos az, hogy tisztán és egyértelműen kommunikáljak vele. De én azt gondolom, hogy pont a gátlásértése és az érzékenysége és a sértődékenysége miatt a korginál extrán fontos az, hogy én egyértelműen tudjak vele kommunikálni. Tehát ott nem fér bele az, hogy úgy dicsérem, hogy rosszul mozgok, vagy úgy szidom le, vagy utána nem oldom ki. Tehát, hogy nagyon oda kell figyelnem arra, hogy amit én le akarok vele kommunikálni, az tényleg a testem, a hangom, a mozdulataim egyértelműek legyenek a kutya számára, mert ha nem vagyok vele neki egyértelmű, akkor pont az érzékenysége, meg a sértődékenysége miatt a kutya befrusztrálódik, és akkor abból ugye még nehezebb lesz majd kiszednem. Tehát még ezt én így hozzátenném, hogy azért erre nagyon kell figyelnem, hogy egyértelmű legyek vele. Azért csak, hogy érezzük a gátlás érzékenységnek, hogy miről van szó. Tehát valahol ezt úgy kell megérteni, hogy mondjuk van egy beígért jutalom egy tanítási interakcióba, és hogyha ezt nem kapja meg időbe, már arra is érzékeny. Tehát ne olyasmire gondoljunk, mert nem arra érzékeny, hogy durván rászólok, arra is érzékeny, hanem arra, hogyha nem jut hozzá az ígért jutalomhoz sem időben. De hogy nem az a megoldás, hogy akkor több jutalmat adok neki, hanem az, hogy kondicionálnom kell, tudnia kell várni, meg kell tanulnia azt, hogy teljesíteni kell, és legelsősorban ő miatta. Viszont most átugranék egy másik témára. Korgi agresszióviselkedés, fizikum. Sok korgi agresszióval lehet találkozni. Nyilván azért, mert most már egyre több korgi van, de meglepő módon sok korgi agresszióval lehet találkozni. Niki, erről most egy picit mélyebben, összefüggéseiben, miért alakul ki, mit kezdjünk vele, micsoda ez egyáltalán. Semmi esetre se gondolják azt itt a nézők, hallgatók, hogy azt mondjuk, hogy a korgi egy agresszív fajta. És nem is szeretem azt a kifejezést mondani, hogy ez egy agresszív fajta, mert hogy az agresszióra úgy kell tekinteni, mint egy megoldási kulcs. Egy bizonyos konfliktust a kutya az agresszióval old meg. És hogyha visszatekintünk arra, hogy ők egyébként honnan származnak, és belegondolunk, hogy ezzel a fizikummal nála jóval nagyobb állatokat kellett terelni és csipkednie, akkor ott ugye, hogyha a bika szembefordult vele, vagy ha marha szembefordult vele, akkor ott igenis azt agresszióval kellett megoldani. Tehát ott az fért bele, hogy belecsipek az órába, belecsipek a lábába, és hogyha a bika vagy a szarvasmarha továbbra is jön felém, akkor még erősebben fogom ezt csinálni. Tehát ott nem fért az bele, hogy a kutya kiforduljon ebből a szituból, mert ha ő ott hagyta a marhát, akkor nyilván azt a kutyát leselejtezték, tehát azt a vérvonalat nem vitte tovább is. Ez most is benne van a korgiba, hogy vannak olyan helyzetek, amikor ő a feszültségeket, például, hogyha két domináns kan összetalálkozik, akkor ők viszonylag hamar előveszik az agressziót, mint megoldási kulcsot, tehát hogy ő úgy fog viselkedni, hogy oké, összefeszültünk, ő se fordul ki, én se fordulok ki, ezért akkor előveszem az agressziót, hiszen az jön az ősi ösztöneimből, és mivel az is benne van, hogyha a másik nem adja fel, akkor még jobban bele kell magam
ebbe vinni, ezért mondtam azt, hogy elég erőteljesen tudnak verekedni, tehát hogy amikor a korgik összeverekednek, akkor azt nem úgy kell elképzelni, mint egy ilyen kis szöszmösz harcot, és akkor az vicces, hanem az egy kőkemény küzdelem, komoly sérüléseket tudnak egymásnak okozni, tehát ők ezt tényleg komolyan gondolják. Ezért nagyon fontos arra figyelnem, hogy amikor látom a kutyánál azt, hogy ő egy másik kutyába kötözködik, lekeresztezi, dominálni próbálja, már az elejét vegyem ennek a problémának, és sajnos a pályafutásom alatt találkoztam olyan korgival is, aki a gazdával szembe volt agresszív. Tehát olyan szinten elrontották a kutyának a nevelését, hogy az élelmet bevédte a gazdával szembe, és az se volt vicces. Tehát, hogy nem egy olyanra kell gondolni, hogy akkor csak egy kicsit odaugatok, hanem ezt nagyon komolyan gondolta, hogy ő amikor eszik, akkor a család 2 méternél közelebb nem mehet hozzá, és ha közelebb jöttek, akkor ő kőkeményen kitámadott erre a családra. Az agresszió egy környezeti hatásra adott reakció. És ez a viselkedés repertoárban benne van. Tehát ez része a kutya viselkedés repertoárjának. Amikor arról beszélünk, hogy agresszió hajlam, akkor arról beszélünk, hogy a kutya mennyire hajlamos ezt az eszközt elővenni. De ha én jól nevelem fel, ha jól szocializálom a kutyát, akkor ugye ez nem fejlődik ki. Tehát nem erősödik be az agresszió megadását. Ezért fura módon abszolút valid az, hogy egy magas agresszió hajlamú kutya nagyon alacsony agresszió megnyilvánulásokkal, vagy agressziómentesen éli az életét a környezetben, és egy alacsony agresszió hajlamú kutya egyébként pedig kifejezetten agresszívan viselkedik a környezetével. És az azért van, mert a magas agresszió hajlamú kutya nem kapott megerősítést az agresszió helyzetekre, azaz mit tudom, amikor először rámordult a gazda felé nyúló kezére, akkor a gazda nagyon határozottan ezt legátolta, az alacsony agresszió hajlamú kutya pedig, mit tudom én, egyszer véletlenül valahol előhúzta, vagy egy másik kutyától látta, kipróbálta, sikert ért vele, megint sikert ért, és egyszer csak ez lett az egyik vezér megoldása. Tehát ilyen furcsa dolgok ki tudnak alakulni, na de hogy ezt most csak ilyen egy rövid ismeretterjesztő szösszenek akartam berakni, de amiért ezt betettem, és amiről beszélni akartam, hogy egy picit rávilágítsak arra, amiről a Niki beszél, hogy az agresszió megnyilvánulásnak vannak szintjei. Van az a szint, amikor a kellemetlen behatás elkerülésére, elűzésére oda böffent egyet, kilátásba helyezi, hogy esetleg akár itt tevőleges agresszióig is elmegy. És van az, amikor már a tevőleges agresszióba, tehát a megnyilvánuló agresszióba megy bele a kutya. Tehát a morgás jellemzően egy tipikusan olyan helyzet, hogy a kutya diszkomfortját jelzi nagyon sok helyen, és jelzi azt adott esetben, vagy nagyon sokszor, hogy rövidesen megnyilvánuló agresszió következik. A korginál az egy nagyon furcsa tulajdonság, hogy nagyon gyorsan, akár megsemmisítő, de mindenképpen egy ilyen erősen megnyilvánuló, tevőleges agresszióba lép bele. Más kutyáknál ez egyáltalán nem így alakul. Bocsánat, itt még mielőtt bélyeget sütnénk a kutyára, szó nincs arról, hogy agresszív kutya lenne, ezzel teljesen egyetértek a Nikivel, csak mondjuk nála, ha agressziót alkalmaz mondjuk egy helyzet megoldására, sokkal könnyebben előjön a megnyilvánuló agresszió, mint a megelőző agresszió, vagy a fenyegetés. Tehát nála sokkal könnyebben megnyilvánul. Ezért kell extrán odafigyelni arra, hogy ebbe az irányba ne is tolódjon el. Így van, és ugye attól, hogy egy kutyának magas az agresszió szintje, ahogy mondtad is, ezt az agressziót... Inkább hajlamot mondjuk. Agresszió hajlamot, ezt hátrébb lehet sorolni, tehát el lehet mondani azt a kutyának, hogyha valamilyen helyzet zavar, vagy ott van egy másik kutya, aki neked a riválisod, akkor ne az legyen a megoldás, hogy oda mész, hanem az lesz a megoldás, hogy elkerülsz, az lesz a megoldás, hogy bemész a gazdához. Nyilván ez meg megint egy nagyon fontos feladata a gazdának, hogy felismerje ezeket a szitukat, és amikor egy ilyen szituációt lát, és mondjuk a kutya előveszi azt a megoldási kulcsot, hogy segítséget kér a gazdától, akkor a gazda segítsen neki, és hogyha egy másik kutya az ő kutyáját provokálja, akkor kivegye abból a szituációból, hogy a kutya ne jusson el odáig, hogy ezt az agressziót előveszi. Így van, és megerősödik abba, hogy
ott ez bevált, és akkor, ahogy mondtad, legközelebb megint előveszem, és minél több megerősítést Nagyon nyer. jót mondott, Niki, ez nagyon fontos. És minél több megerősítést nyer a kutya az agresszióra, annál jobban előfogja ezt az agressziót Muszáj vagyok húzni. itt belépni, mert annyira fontosat mondta, hogy ezt muszáj vörös keretbe. Tehát az agresszió jellemzően ilyen helyzetekben programozódik fel, mikor a gazda nem veszi észre, hogy a kutya már akkora bajban van, és egyszerűen elmegy a falig. Talán sokkal jobb volt ez a példa, amit elmondtál, az agresszió. Az alacsony agresszió hajlamú kutyáknál is meg tud jelenni az agresszió megoldás, nem csak véletlenül, hanem azért, mert például a gazda nem menekíti ki egy helyzetből, és a kutya már végső megoldásként alkalmazza, és később ez erősödik fel. Ezért nem szabad például hagyni, amikor azt mondják a parkban, hogy majd ők lerendezik egymás között. Ha ilyet hallotok, szóval azt ne. A kutyák sose rendezzék le egymás között, például ezért nehogy a kutyába ne égjen bele egy agresszió viselkedés. Bocsánat. Igen, és ehhez még annyit hozzáfűzök, hogy nem csak olyanokra kell gondolni, amikor úgy provokálja az egyik kutya a másikat, hogy ez a lerendezzék, hogy nyugodtan a két kan majd elintézi egymás között, hanem agressziószitu kialakulhat egy olyanból is, amikor nekem van egy érzékenyebb lelkű kutyám, és a többiek ott ugrálnak a fején, erőszakosan akarják játszani, hívni, és az enyémnek ez már láthatóan sok, de azért azt gondolom, hogy mivel a másik csak játszik, majd megoldják, vagy ugyanez a helyzet, amikor ugye a gyerek kutya esete, amikor ugye a kutya már 3-szor arrébb feküdt, és a gyerek még mindig megy utána. Gazda nem veszi észre, a kutya már ugye mutatja a jeleket, a bálna szemet, a bezárt száját, a feszült testtartást, és végső elkeseredésébe előveszi az agressziót, ami megoldáshoz fog vezetni, mert ráadásul mi emberek olyanok vagyunk, hogy ezekre a testjelekre a kutyáknál kevéssé figyelünk. Amit észreveszünk, az a morgás, ugatás, odacsattintás. Tehát arra rögtön minden gazda odafigyel, közben a kutya már rengeteg jelet adott. És hogyha a kutya megtanulja azt, hogy rám számíthat, és hogyha valamilyen feszültség van, konfliktus van, oda jön hozzám, segítséget kér, én fogok reagálni, akkor ezt fogja alkalmazni. Mert ők úgy működnek, hogy azt alkalmazzák, ami működik. Tehát egyetlen egy kutya se szeret verekedni. Az egyetlen egy kutyának se jó. Tehát, hogy ők ezt alapvetően nem akarják, mi kényszerítjük bele a kutyáinkat ebbe a helyzetbe. És ugye a korginál annyit lehet hozzátenni, hogy ha ő viszont egyszer eljut oda, hogy verekedjen, akkor ő azt véghez fogja vinni. Tehát, akkor kiderül, hogy nem igen. társasági kutya, hanem... A testalkata egyébként attól függetlenül, hogy mondják, hogy vicces, azért, ha megnézzük, rövid tömzsi, de igencsak erős lábai vannak elől-hátul. Van egy nagy, széles mellkasa, egy komoly bordakosara, egy jó vastag bundája, és egyébként egy szép állkapcsa is, szóval azért nem egy vicc kutya. Egy nagyon komoly fizikumú kutya. És tehát itt is van egy általános tévedés, rossz boxba raktuk be, itt egy nagyon erős fizikumú kutyáról van szó, még akkor is, hogyha nem ez az első impressziónk a kutyáról. Méretéhez képest kifejezetten erős kutya. Nagyon szeretném, ha úgy tudnánk ezt a beszélgetést lezárni, hogy most a kutya erényeiről ejtenénk. Szerintem ideig is beszéltünk azért sokat erről, de hogy kinek ajánljuk, miért ajánljuk, és mire lehet számítani. Itt ugye elhangzott az állítás, hogy a korgi nem való első kutyának, bár én elkezdtem gondolkozni, hogy mi az a fajta, amit így azt mondanám, hogy az első kutyának jó. Tehát valószínűleg mindenki azt mondja a saját fajtára, hogy nem. Én azt gondolom, hogy a korginak számtalan előnye van. Az, hogy viszonylag azért egy egészséges fajta még. Persze biztos, hogy vannak olyan betegségek, amik érinthetik, de azért én azt gondolom, hogy a korgik eléggé egészségesek. Amit elmondtunk, hogy a városi környezethez is gyönyörűen alkalmazkodnak, de hogyha kiköltözöl kertesházba, ahhoz is alkalmazkodnak, ha te erdőbe akarsz sétálni, ahhoz is alkalmazkodnak, és hogyha valaki szeretne hobbi szinten kutyázni, akkor én ugye az ember vagyok, aki mivel, hogy terápiára hozzák hozzám a kutyákat, általában minden fajtánál a problémás egyedek kerülnek hozzám, de ezt azért általánosságban lehet mondani, hogy azért a korgik jól kommunikálnak a fajtársaikkal. Jól tudnak beilleszkedni a kutyás társadalomba, ha jól vannak szocializálódva. Tehát, hogyha valaki szeretne egy olyan családi kutyát, amivel lehet és kell is dolgozni, szeretne egy jó életmódsportot kitalálni magának, mert őt érdekli a mentrailing, vagy esetleg ki szeretné próbálni a terelést, de azért mégis olyan fajtát szeretne, ahol belefér az is, hogy egy nap csak lemegyek a parkba, és ott eljátszik a kutyákkal, akkor ilyen szempontból ő szerintem egy ideális választás
arra, hogy elkezdjünk így módon kutyázni. Nyilván kanapé kutyának nem ajánljuk, versenysportra nem feltétlenül ajánljuk, ha bár én azt gondolom, hogyha valaki a terelésbe szeretne kiemelkedni, akkor abban azért még ők zseniálisan működnek, mert az ösztönök azok ott vannak. Úgyhogy akár ilyen szinten igen, de nyilván agility bajnok valószínűleg azért nem lesz, mondjuk egy korgi. Ne is legyen, szerintem. Igen, pedig van, de nem jellemző. Igen, meg egyébként úgy van, ahogy mondod, hogy azért a testalkatuk nem pont az agility-re van kitalálva. Szeretnek futni. Igen, de terelőkutyáknak találták ki az agility-t a korgi terelőkutya, csak nem abban az értelemben terelőkutya, mint amilyen értelemben terelőkutya egy border collie. Igen. Tehát ezért van ez a diszonancia az agility-ben. És nem gondolom, hogy nem alkalmas agilityzni, de lehet, hogy azért versenyszinten egyen nagyobb terhelés, mint amennyit mondjuk én rátennék egy ilyen fizikumra. Szerintem sokat beszéltünk arról, hogy miért ajánljuk. Én még mindig egy picit inkább az óvatosságra inteném az embereket. 2 dolgot minimum megemlítenék. Az egyik az, hogy azért a korginál nagyon oda kell figyelni az etetésre. Az nem vicc. Ugye a testalkata miatt, hogyha elkezd elhízni, már rodjan is befele a gerince, jönnek a problémák. Tehát ez megint egy vörös négyzetes kijelentés, tehát hogy általában a túletetés, a túlsúly minden kutyánál fölösleges terhelést okoz. De vannak olyan fajták, a hosszú gerincű és rövidlábú kutyák főleg, akiknél a túlsúly extrém terhelést ad. Nyilván itt most tacskóra gondolunk, de a korgi esetében, vagy mondjuk egy basset hund esetében egy durva túlsúly az sok-sok évet elvehet a kutya életéből. Igen, nagyon leborotválja a várható életkorát. Szokták mondani, hogy a korginak nem gyomra van, hanem egy fekete lyuk. Ott addig eszik, ameddig lát, és hogy bele kell számolni a tanulás során a jutalmazást is. Tehát én a mai napig egy konyha mérlegen grampontosan mérem ki az ételét, mert szó szerint, ha 5 grammal eltérek felfele, akkor 1 hónap múlva azt teszem észre a kutyám, hogy felment. Nettó 5 grammot naponta beépíteni. 5 gram. Tehát, hogy a korgit én azoknak ajánlom, akik képesek megállni, hogy nagyon cuki vagyok, tetszik, ahogy főzöl a konyhába, mit adsz? Ilyen nincs. Van a kaja, és kész. Tehát nincs etetés az asztalnál, meg a konyhába, meg lehulló dolgok. Erre nagyon oda kell figyelni. Ez sarkosságot kíván. A gerincén kívül még azért ott van a diszplázia is azért, ami ugye jellemző tud lenni a korgira, szóval vigyázni kell a kis testalkatukra, akármennyire erősek. A másik, hogy el kell fogadni azt, hogy a korgi vedlik. Nyilván van a 2 időszak, amikor akkor nem vedlik, hanem gyakorlatilag születik egy kis korgi, mert lefésülöd, és ott egy ugyanakkora méretű szőrhalmaz mellette, le van az internet ilyen fotókkal. Megjegyzem, ez nem csak a korgira igaz, tehát évente 2-szer én is egy kaukázusit kidobok a kukába. Hát akkor igen. De hogy ők folyamatosan 365 napban azért mindig hullatják a szőrüket, úgyhogy ezt el kell fogadni, hogy a bútor, a ruha, a valami, ilyen. Hogyha jól van táplálva, egészséges a kutya, ez persze csökkenthető, de nem múlik el nála soha. Szóval azért ezt elfogadja az, aki korgit választ, szerintem. És amit már említettem, hogy ők nem szeretnek sokáig egyedül lenni, nem az a fajta. Hát annak az életmódnak, olyan életmódú embereknek tudom én mondjuk ajánlani a korgit, akik meg tudják azt oldani, hogy nincs sokat egyedül a kutya. Ökölszabály szerint a felnőtt korgi, hogyha minden rendben van, akkor mondjuk egy ilyen 6 óra hosszát oké, hogyha egyedül van. Nyilván nem az lesz, hogy akkor azonnal átmegy egy dühöngő állatba és szétszedi a kanapét, de egész egyszerűen nem így vannak programozva, szeretnek a gazda körül lenni. Egyébként, hogy miért ajánlom, hát nekem hatalmas szerelem azóta is, és 15 éves vállalás jó esetben, és minden napért én hálás vagyok, amiket velük töltetek. De az is igaz, hogy össze kell csiszolni, szóval azért a reggeli séta megvan, az esti séta megvan, a tanulás megvan, az életmód megvan, egy jó aktív életet érdemes velük élni. Ez egyébként nekünk emberként is nagyon jó. Szóval ez szerintem én köszönöm a kutyáimnak, hogy most már nem reggelente is a számítógépem előtt ülök, ami a munkám, hanem reggel én rögtön az egyik szigeten, vagy az erdőbe, vagy valahol kezdem a napot. Úgyhogy jó dolog. De ezeket vállalni kell, és ahogy mondtátok, a környezeti ingerekre nem igazán érzékenyek. Így van. Tök mindegy, hogy dézsából öntik. Ugyanúgy menni kell. Nincs vita.
Talán a 40 fokos napot azt nem szeretik. Olyankor, de az kutya. A legtöbb kutya igen, nem tehát szereti. akkor hajnalba fel kell kelni, és még amikor jó idő van, akkor kell elmenni, sétálni. Annyi mindent elmondhatok, hogy nekem most már nem sok maradt, úgyhogy én egy dolgot mondanék így az ajánláshoz. Én azoknak ajánlom, akik magas tudatossági szinten szeretnének kutyázni, és ehhez képest nem várnak különböző olyan megerősítéseket, mint versenyeredmény, vagy vállonveregetés, vagy mit tudom, hanem csupán a kutya viselkedés és a hétköznapok sikerélményei őket kielégíti. Tehát magas tudatossági szint kell mindazokért, amiket elmondtunk, tehát készen állni a kihívásra, és ezt egészen pici kölyökkortól. Tehát nem javaslom megvárni a korgival azt az időszakot, amikor már a problémákat kell kezelni, hanem mindenképpen elé menni, és erre megtalálni a megfelelő fórumot. Ők lesznek jó korgi gazdák, de én azt gondolom, hogy a kutya rengeteg kárpótlást ad ezért a plusz energiáért. Ezt szerintem a Petinek a lelkességéből is lehetett tapasztalni. A Peti igyekezett csupa rosszat mondani idézőjelben, tehát inkább elvenni a kedvünket a korgitól, de közben azért nagyon jól kihaladszott, hogy milyen szerelemmel, illetve milyen lelkesedéssel beszél a fajtáról. Alapvetően ezt tapasztalom. Tehát ugye jellemzően azokkal a gazdák, a kölyök tanfolyam révén azokkal a gazdákkal találkozom össze, akik magas tudatossági szinten dolgoznak a kutyával. És azt mondhatom, hogy nagyon nagy sikerélmény egy korgival megmászni ezeket a csúcsokat. Drága Niki, drága Peti, nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttetek. Rengeteget segítettetek szerintem azoknak, akik korgin gondolkodnak, de szerintem azoknak is, akik nem értették, hogy mi a baj, mert hogy annyi mindent sikerült szerintem itt megvilágítani. És ha bármilyen észrevételetek van, osszátok meg velünk, írjatok kommenteket. Köszönöm, hogy itt voltatok velünk. Niki, Peti, köszönöm. Köszönjük szépen.